Nem itt van! Honnan jön a végén? Pneumatikus hallod? Nem fog kötve, nem fog közlekedni. Óvatosan. Ide amikor tudod. Jönnek, szállnak szembe. Ez meg van örökítve utókorban. Fújt ki a levegőt! Fújt ki a levegőt! Nézegettem oda, elvégződek. Hol van maga? Ebből te már nem kap semmit. Nem alul. Jó. Hagyjunk a Sanyi bácsinak is. Szia Tipcsi! Amúgy különben nem is beszéltünk két szót. Nem, hát ide üti a kicsit.